Paplovak webshop. Táska, póló, telefontok, minden, ami kimocsi. Link a videó alatti leírásban. Wow! Csak paplovak! Sziasztok fiúk, lányok, Paplovak vagyok, és eljött az idő, hogy összeszereljünk együtt egy gépet a legalapabb mozdulatoktól egészen a legprecízebb és idegesítőbb pillanatokig itt leszünk együtt, és megmutatom nektek, hogy mégis hogyan rakjatok össze egy gamer PC-t. Ehhez segítségemre volt egyébként nagyon-nagyon a Be Quiet, és előre is köszönöm nekik, hogy támogattak. Megkaptuk ezt a gyönyörű Dark Base Pro 900-as házat, megkaptuk hozzá a Silent Loopot, ami a procinkat fogja hűteni, és még egy kiváló tápot is kaptunk hozzá. De nem is akarom igazából tovább húzni a szót, nézzük, milyen is lesz ez az összeszerelés. A ház nem lesz más, mint a Dark Base Pro 900. Nézzük, hogy is néz ki ez a gyönyörűség. Yeah, baby! A ház oldalán lévő edzőüveget 4 darab ilyen kézzel kicsavarható csavarral tudjuk eltávolítani. Amennyiben a ház oldala egyébként üveg vagy plexi, akkor mindenképpen érdemes óvatosan bánnunk vele, és lehetőleg visszarakni a gépnek a dobozába, ott a lehető legkevesebb az esély annak, hogy összekarcoljuk. A ház belsejéből szedjük ki a hozzájáró ilyen kis kellékeket, és nézzük is meg, hogy mi van a dobozukban. Nyessük el a celluxot, és nézzük is meg, hogy mi van ebbe a dobozban, ahol egyébként kis nejlon zacskókban olyan dolgokat találunk meg, mint mondjuk extra tömítést a vízhűtéshez, kábelerendezés segítő, tépőzáras szallagok, és kétfajta kis fémlemez, hogy mindennel is kompatibilis legyen a mi kis házikónk. Amit érdemes tudni erről a házról mindenképpen az az, hogy szinte teljesen moduláris. Olyan szinten, hogy szét lehet szedni az egész házat, hogy akár meg is lehetne fordítani, és a hátuljából az elejét csinálni. Sőt, vannak olyan részek, ahol magát a hátlapi részt lejjebb tudjátok tolni, így kényelmesen elférhettek bármilyen hűtést is használtok ebbe a házba, vagy hogyha akarjátok, akár fentre is rakhatjátok, a tápot nem kötelező lent lennie. A ház tetején egyébként van egy vezeték nélküli telefontöltő is, így hogyha kompatibilis készülékkel rendelkeztek, egyszerűen rárakjátok és tölti is a ház 100 000-rel. A házhoz még mellékelnek 2 darab LED-sort, aminek állítható színe van, így bármilyen konfigurációhoz megfelel, hogyha éppen a piros, rózsaszín vagy a hupili a kedvencetet, akkor olyan színűen fog világítani. Ez opcionális, nem kötelező bekötni, de ettől függetlenül a háznak a hátulján megtalálható egy vezérlőpanel, ahol többek között a ventilátorokat és ezeket a LED-sorokat tudjátok majd bedugdosni, hogy működjön. A házra egyébként mágneses, így könnyen nyílódik, és egyébként nem fog elkopni. A fenti kapcsolóval kapcsolgathatjátok a ledeknek a színét, és találunk még 2 darab kézzel kipattintható nyílást, ahol akár optikai meghajtókat is helyezhettek majd. Az előső és az alsó porszűrő egyébként rettentő könnyen kiszedhető és visszahelyezhető, ezzel megkönnyíti nekünk az, hogy takarítsuk a gépünket rendesen és rendszeresen, amihez azelőtt annyi kedvem volt, mint halottnak táncolni. A gépháznak a hátulján megtaláljuk azokat a kis kereteket, amikbe be tudjuk helyezni majd a Winchesterünket vagy esetleg az SSD-nket, ezeket puszta kézzel ki tudjuk csavarni, kiszedni és belehelyezni a vinyót. Alaplapnak az Asus Strix X99 Gaminget választottam, és első lépésként az M.2-es SSD-nket fogjuk behelyezni, aminek megtaláljuk a külön foglalatját, és a kis csavart, amivel oda kell majd erősítenünk. Figyeljünk rá, hogy megfelelő erővel nyomjuk be a foglalatba, ne pedig lötyögjön, és ezután már oda is tudjuk csavarozni. Processzornak az Inteltől a 6900K-t választottam, ami egy igazi bestia a maga nemében. 8 mag, 16 szár, 20 meg a cache, és hogyha ez nem elég, cache processzor, amit tudjuk jól, húzhatunk is. A processzoron lévő kisnyíra mindenképpen figyeljetek, mert nem mindegy, hogy rakjátok be. A processzor foglalaton nyissátok fel azt a 2 kart, majd ellenőrizzétek, hogy a foglalaton lévő kis fogak teljesen érintetlenek, nem sérült egyik sem. Ha mindezzel végeztetek, akkor meg fogjátok találni a processzornak a foglalatán, hogy hol van az a kis nyilacska, ami jelzi, hogy milyen pózba rakjátok be az új processzorotokat. A processzorvédő kupakot ehhez nem kötelező eltávolítani, de én mégis megtettem. Arra figyeljetek, hogy megfelelő erővel tudjátok visszatolni azt a 2 kis kart, és ezzel már rögzül is a processzor. Mielőtt megpróbáljátok az alaplapot belerakni a számítógépházba, mindenképpen nézzétek meg, hogy a táptartó kis csavarok jó helyen vannak-e, hogyha nem, akkor helyezzétek át az alaplapnak megfelelően. Minden alaplaphoz jár egy ilyen kis takaró, amit be kell helyeznünk a számítógépházba, ez rettentő egyszerű,
simán csak be kell pattintani a megfelelő helyre. Figyeljetek, hogy a lyukak elhelyezkedése természetesen úgy legyen, ahogy az alaplapotokon is, amikor behelyezitek majd. Ha eddig mindent jól csináltatok, akkor a pár mellékelt csavarral tudjátok is rögzíteni az alaplapot a ház, és akkor mehetünk is tovább a következő részhez. A processzor hűtéséről a Be Quiet Silent Loop fog gondoskodni, ami mivel annyira moduláris a ház, akár elől, akár felül is el fog férni. Egy könnyű mozdulattal le lehet szedni ugyanúgy az előlapot, és a ház teteje is könnyedén kipattintható pár mozdulattal, ezután már látjuk is, hogy hova szerelhetünk. Én a tetejét választottam, így rögzítettük a radiátort a ventilátorokkal együtt a tetejére. Ez egy kicsivel több munkát igényelt, figyeljetek rá mindenképpen, mert lehet vele szívni rendesen. Mivel azt szeretnénk, hogy ez a két ventilátor azonos fordulatszámon pörögjön, mindenképpen rakjuk rá a megfelelő toldót, amivel így már egy foglalatba rakhatjuk és együtt fogja kezelni a két ventilátort a program majd. Ne felejtsük el csatlakoztatni a kábelt a CPU fan foglalathoz. A processzorral mellékelt termálpasztából körülbelül egy olyan kis új körömnyit nyomassunk oda, ezt fogjuk majd szétpréselni a processzor hűtővel. Ennél az alaplapnál már alapból ott vannak a processzor foglalaton azok a helyek, ahol rögzíteni tudjátok csavarral a hűtéseteket. A proci hűtőnek a pumpájára helyezzétek fel a keretet, amit majd be tudtok csavarozni az alaplapba, és ezután egy jó szexi mozdulattal nyomjátok rá erősen, hogy szétfolyjon az a termálpaszta. Mindenképp figyeljetek arra, hogy ne használjatok túl sok termálpasztát, mert tudomásom szerint akár zártat is lehet a vége, hogyha lefolyik végül róla. Jó erősen csavarozzátok össze, és már meg is vagyunk a processzor résszel. Haladunk! Utolsó lépésként csatlakoztassátok a pumpa kábelét a megfelelő helyre. Water pump. Tápként a Be Quietnek a Dark Power Pro 11 850 wattos tápját választottam. Ennél a háznál van egy külön kerete a tápnak, ezt kicsavaroztam és kiszedtem, így belehelyezhettem a tápot. Jelen esetben bedugod a kábelt, visszacsúszantod és 2 darab csavarral rögzíted. A moduláris táphoz való kábelek megtalálhatóak a kis dobozában. Ez azért jó neked, mert nem kell mindent bedugni, nincs az, hogy össze-vissza lógnak a kábelek a házba, és egy sokkal normálisabb kábelerendezést tudsz kialakítani a házadba, sokkal igényesebben fog kinézni. A kábelezésben és a jumperelésben nem tudok sajnos nektek segíteni, annyit mindenképpen olvassátok el a használati útmutatót, mert az igények és alaplap szerint változhat. A videókártya rögzítéséhez távolítsuk el a fedlapokat, majd ezután már be is tudjuk pattintani a videókártyát a megfelelő helyre, ezután mindenképpen csavarral rögzítsük, és a táphoz csatlakoztatva adjunk neki áramot, hogyha olyan videókártyáról van szó, ami ezt igényli. A romoknál ellenőrizitek, hogy melyik a hosszabb és a rövidebb oldala, így megkíméritek magatokat a szenvedéstől. Ha egynél több memóriát használtok, mindenképpen olvassátok el a használati útmutatót, mert csak azért is, hogy tudjátok, hogy melyik az, ami Dual Channel, és melyik az, ami Quad Channel, hogyha ki akarjátok hozni a maximumot azokból a memória modulokból. Ezután pozícionáljuk a Winchestereket, adjunk nekik tápellátást, és a SATA kábellel az alaplapnak megfelelő SATA portjába dugjuk is be. Ha mindent a nagykönyv szerint csináltunk, akkor most már egy működőképes számítógépünk van, mindenképpen figyeljetek a kábelezésre, és a legfontosabb dologra, amikor behelyezitek a processzort, ne sérüljenek azok a lábak. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, remélem, hogy sikerült valamennyit segítenem, én Paplovag voltam, na csókolom! Véget ért a mókamára, zárul papi mókatára! Fiúk és lányok, hogyha jól éreztétek magatokat, ne felejtsetek el lájkolni Facebookon, követni Twitteren, feliratkozni itt a YouTube csatornámra, és hogyha kíváncsiak vagytok arra, hogy mikor megyek éppen live-ra, gyertek, csatlakozzatok a Steam Communitymhez, a Steam groupomhoz. Remélem legközelebb is velem tartotok. Na csókolom!